Hogyha azt hiszed, hogy a FreeCAD-del csak dobozokat meg hengereket lehet rajzolgatni, akkor most meg fogom mutatni neked ebben a videóban, hogy hogyan lehet 3 egyszerű sketch-el különleges tárgyakat rajzolni. És hogyha ez nem lenne elég, akkor még azt is megtudhatod, hogy az egyes funkciók miért nem pont úgy működnek, ahogy azt elsőre gondolnád. Antal Janni vagyok, 4 évtizede foglalkozom számítógépekkel, szoftverfejlesztő vagyok, hardverekkel is sokat foglalkozom, leginkább mikrokontrollerekkel, ezen belül pedig billentyűzetekkel foglalkozom. Ehhez viszont jól jön az, hogyha tudok tervezni egy olyan billentyűházat, amilyet még nem csináltam, vagy amilyet nem lehet kapni, így aztán megtanultam a FreeCAD-del ezt-azt csinálni. Nem vagyok gépészmérnök, csak azt fogom neked megmutatni, amit én is megtanultam, és amire feltétlenül szükségem van, illetve hogyha a kommentmezőben megírjátok, hogy ti mire vagytok kíváncsiak, akkor nagyon szívesen utána járok, és megmutatom egy videóban, hogy hogyan lehet például azt megcsinálni. Ez a videó is így született. Az additív loft funkció rendkívüli módon hasonlít a pad funkcióhoz, de azért van egy-két apró különbség, amitől különlegessé teszi ezt a funkciót, és ez egyébként az ikon kinézetéből is kitűnik. Illetve az additív pipe pedig az additív lofthoz hasonlít nagyon, viszont ott is vannak nüansznyi különbségek, úgyhogy mindenképpen érdemes végignézned ezt a videót, hogy megtudd, hogy hogyan működnek ezek az érdekes funkciók. És nem csak kattingatok össze-vissza, hanem el is magyarázom, hogy hogyan lehet ezeket megcsinálni. Egyébként már egy korábbi videóban használtam az additív pipe-ot, bár egész pontosan csak egy hengert rajzoltam vele, tehát pont azt, amire nem való, de azért ott jól jött. Ha esetleg nem láttad ezt a videót, akkor itt megnézheted, és megtudod, hogy mi készült akkor, és miért, és hogyan. Nagyon érdekes lesz, úgyhogy nem unaszd el. Nem is nagyon szaporítom tovább a szót, belecsapunk a lecsóba, és megnézzük, hogy hogyan is néz ki ez az additív loft és az additív pipe. Újra FreeCAD, újra egy teljesen üres terv, és már kezdhetjük is az első test elkészítésével, tehát body, és itt rögtön mindjárt indíthatunk egy új sketch-el. Az XY-nal indítunk, ugyanis ezt most fölülnézetből fogjuk megtervezni. Azzal kezdjük, hogy rajzolunk egy kört, mondjuk ide, legyen ez a kör 20 mm átmérőjű, és jobb gombbal kilépek innen, egy D billentyűvel Dimension-t adok neki, méghozzá a középpontot fogom kijelölni, és 40 mm-re lesz a függőleges vonalamtól, és így fully constraint lett. Na, egy sketchünk már meg is van, és hát 3 sketchet fogunk rajzolni ahhoz, hogy legyen egy tök jó kis érdekes budding. A következő sketchet szintén ide fogom rajzolni, ugyanebbe a bodyba, mert ennek a bodynak nem egy sketche lesz, hanem 3. És a következő sketchet viszont az YZ síkra fogom elkészíteni, és ide fogok rajzolni mondjuk legyen egy négyzet. Elég ronda lesz, de megpróbáljuk. Legyen ez egy 15x15-ös négyzet. Jobb gombbal kilépek, a D-vel Dimension Constraint-et fogok létrehozni a középvonaltól a vízszintes vonal síkjáig, és ez itt 20 mm lesz. Zöldre váltott, itt is írja, hogy fully constraint, tehát tök jók vagyunk. Na, ezt most megrajzoltuk, és hát kezdünk egy kicsit összecsúszni a sketchekkel, úgyhogy elnevezem őket. Tehát az első sketchemnek a neve az lesz, hogy kezdőelem. A második sketchemnek az lesz a neve, hogy középső elem, és lesz egy, nem fogod elhinni, befejező elem, amit ugyanígy fogok elkészíteni, bodyra ráklikkelek, hogy az legyen kijelölve, új sketchet készítek, és a változatosság kedvéért ezt is az XY síkra fogom megrajzolni, és hát mondjuk legyen itt egy szintén kör, akár ellipszis is lehetne, de én most kört fogok rajzolni. Ez legyen, ez 15, ez tökéletes, 15 mm átmérőjű lesz.
jobb gomb, D billentyű, és már is rajzolhatom, hogy illetve megadhatom a constraint-et, hogy 70 mm-re lesz az origótól a kör középpontja, ez is fully constraint. Szerintem már sejtett, hogy mit fogunk csinálni, és el is nevezem ezt befejező elemnek. Na, meg vagyunk. Bekattintok ide a kép közepére, hogy ne legyen semmi sem kiválasztva. Kiválasztom ezt a karikát, és az additív loftot. Az additív loftnál megjelenik a task panel, és ahogy látod, itt a loft paramétereit kell belőni. Az objektum a kezdőelemmel indul, és hozzáadhatunk egy szekciót, ezt most meg is teszem, onnan tudom, hogy jó vagyok, jól csinálom, amit csinálok, hogy ez itt lilába váltott, úgyhogy kijelölöm ezt a négyzetet, és már is elkezdte elkészíteni a tárgyamat. Figyelj, milyen érdekes, hogy elindul egy ilyenből, és lesz belőle egy ilyen. Na és mit tippelsz, mi lesz akkor, hogyha ide fejezem be, tehát add section. Ha most ezt megnyomom, akkor gondolhatod, hogy ez itt egy töréssel ide hasonló módon, mint itt megcsinálja, de nagyon nem. Nézd csak, szépen megívelte. És már is rajzoltunk egy, nem tudom mit, mondjuk egy fiókkilincset, vagy egy szekrénykilincset, amit természetesen úgy paraméterezek, ahogy akarok, sőt, mi több, hogyha egy master sketchhez illesztettem volna, akkor elég lett volna csak a master sketchemet babrálgatni, így viszont most minden egyes sketchet elkezdhetek itt módosítgatni. Mondjuk nekem nem tetszik az, hogy ez ilyen dagadt kilincs, mert ezt egyrészt alányulni sem lehet normálisan, másrészt meg hát nem tetszik. Azt mondom akkor, hogy a középső elem sketchet megváltoztatom olyannyira, hogy nekem nem is tetszik ez a négyzet, azt szeretném, hogyha inkább egy ellipszis lenne, ezért kicserélem egy középpontos ellipszisre, amit ide fogok megrajzolni, és legyen ez egy 15 mm széles, 0 fokos, és 10 mm helyett, mondjuk egy 5 mm, mondom 10 mm helyett egy 5 mm-es, és hogy ez is fully constraint legyen, a D megnyomásával középpont ide, és 20 mm. Na, nézzük, hogy mi lett ebből. Ó, hát ez már azért egyel szebb. Na, ez már jobban hasonlít egy kilincshez, nem igaz? Ez itt sokkal kilincsesebb. Nagyon szuper. Hát így kell kinéznie egy kilincsnek, és a loft tool-lal például ilyet is lehet, és igazából határa csillagos ég, tehát hogyha szeretnél még több ilyen layert beilleszteni, szeretnél még több ilyen formát belerakni, azt mind megteheted. De mutatok egy sokkal egyszerűbb módszert, amivel még érdekesebb eszközöket készíthetsz, és nem is feltétlenül kell ezt a loftot használnod, hanem használhatsz egy másikat, az additív pipe-ot, amit egyébként a múltkori videóban már egyszer használtam, de csak egy egyszerű vízszintes rúd elkészítésére. Hát most egy kicsit messzebbre rúgjuk a pöttyöst, úgyhogy nézzük meg, hogy mire jó, illetve mit lehet ezzel az additív pipe-al. Na, indítok egy új üres ábrát. Na, tehát itt vagyunk egy új üres sketchben. Létrehozok ismételten egy tárgyat, illetve egy bodyt pontosabban, és ezúttal az XY-ra, tehát fölülnézetből fogom elkezdeni a rajzomat. Azt fogom tenni, hogy ide középre rajzolok a változatosság kedvéért egy kört. Kicsit fantáziátlan tudom, de sőt, tudjátok mit? Inkább nem is ezt rajzolok, hanem itt a sketch menüpontban, hogyha kiválasztom, mondjuk, legyen a hexagon, akkor ide egy hexagont fogok rajzolni most már csak azért is, ráadásul az origóból, és mondjuk így megrajzolom, legyen ez egy 20 mm-es,
nem 10, hanem 20. Így van. Ez egy 20 mm-es hexagon lesz, és legyen 0 fokos eltérésű, és ez kapásból fully constraint lett, hiszen ez tulajdonképpen egy 6 oldalú kör. A hexagonnak csak 6 oldala van, a körnek meg végtelen sok oldala. Így lett ez fully constraint. Egy 20 mm-es körnek az átmérőjébe rajzoltam be, úgyhogy ezzel meg is vagyunk. Na, szuper! Van egy hexagonunk, és most rajzolok egy újabb sketchet, ugyancsak erre a bodyra, viszont ezúttal most a szemből nézetet választom, tehát az XZ síkot választom, és ahogy látod, itt most nem is látszik a hexagonunk, viszont ezt a B-spline from nuts-ot fogom használni. Ez ugye úgy működik, hogy elkezdek rajzolni valamit, mondjuk így, tegyük fel, hogy 15 mm magasra rajzolok valamit, aztán megyek tovább, és rajzolok újabb 15 mm-t, majd végül rajzolok ide egy 20 mm-t. Oké, ez legyen mondjuk 100 fokos. Így jó is. Meg vagyunk. Jobb gombot nyomok, és ki is léptem. Na hát most jön az igazán érdekes dolog. Ezt kellene valahogy fully constraint-be tenni, mert itt 6 különböző szabadságfokban mozgathatom, viszont én ezzel most nem fogok foglalkozni, hanem bezárom. Na és most jön az igazán érdekes dolog, ugyanis ennek a tetejére fogok rajzolni, megpróbálom ezt az edge-et itt kijelölni, sikerült is, és ide rakok egy datum plane-t, és ez nekem így pont jó, ahogy ott van, mert pont így szerettem volna ezt a datum plane-t. És erre a datum plane-re fogok rárakni egy újabb sketchet. Hát nem is tudom, mi legyen az. Legyen mondjuk, a változatosság kedvéért most egy kör alakú sketchet fogok rajzolni, viszont ez mindösszesen csak 10 mm átmérőjű lesz. Az egyszerűség kedvéért főleg az origóba raktam, hogy fully constraint legyen. Egyébként azért raktam az origóba, pont a furcsa vonalnak, az S alakú vonalnak a végére kerül. A datum plane-t nem is szeretném látni. Na szépen behoztam ide középre ezt az egészet, megint beleklikkelek, hogy ne legyen kiválasztva semmi, úgyhogy indulunk is, kiválasztom ezt a sketchemet, mondjuk legyen ez az alap, el is nevezem alapnak biztos, ami tuti. Alap, azt mondja, hogy ez a sketchem, ami egy S alakot formáz, ez legyen mondjuk, legyen az, hogy cső útvonal. Már úgy is tudod, hogy ennek a mentén fog elkészülni a cső, és ez pedig legyen a csővég. Csővég. Oké. Na, akkor hogyan lesz ebből cső? Hát úgy, hogy az alapot kijelölöm az additive pipe funkciót, és itt már is megjelent, hogy szeretne kapni egy objektumot, meg is adjuk neki az objektumot, az ez lesz. Hát ez egy ilyen érdekes alakzat lett. Viszont azt szeretném, hogyha a teteje nem hatszögletű lenne, hanem ebbe a körbe menne át. Úgyhogy itt a transform módot a konstansról átállítom multisectionre, constantról multisectionre, és hozzáadok egy sectiont, az add sectionnel, és kijelölöm ezt a sketchet. Na, és akkor így aztán végképp nagyon érdekes ábrát kaptunk. Oké. Kaptunk egy ilyen nyakatekert, vázát, mondjuk, lehet az is. Érdekes, hogy itt alul milyen fura lett az egész, de majd ezzel mindjárt javítunk egy picikét, hogy ne legyen ilyen béna. Szóval, hát így néz ez így ki. Egy kicsit ilyen furcsa alakzatunk lett, főleg azért, hogy itt alul lefelé dudorodik, úgyhogy nem esünk kétségbe, ezt az additive pipe-ot kitörlöm,
Tehát úgy fogjuk kijavítani, hogy ide rakunk egy datum plane-t erre a pontra, látod, ki is jelöltem, azt mondom, hogy datum plane, viszont ezt most a Z directionbe el fogom tolni mondjuk egy 20 mm-nyit, nem 200-at, csak 20-at. Igen, ez így kb. Jó is lesz. Nézzük csak, hogy hol van ez. Akkor toljuk még el Y irányba is illetve X irányba is egy 10 mm-nyit. Az sok, legyen 5. Hát mondjuk ez így oké. Oké, ezt itt hagyom, és erre a datum plane-re rakok még egy alakzatot, mondjuk. Legyen egy négyzet alakzatunk, amit ide középre rakok, és legyen mondjuk 10x10-es. És ez így kapásból fully constrained is. Na, és akkor most megint a datum plane-t eltüntetem, mert nem kell, és akkor indulunk úgy, ahogy eddig. Kijelölöm az alapot, additive pipe, object, az ugyebár ez lesz, konstans helyett multisection, add section, kijelölöm a négyzetet, kijelöltem, majd add section még egyszer, és kijelölöm a karikámat. Na ez már egyen jobb. Na ez már sokkal kezelhetőbb tárgy, még akkor is, hogyha ilyen béna alakja van, de mondjuk jó tudni, hogy így akár egy gramofon hangszórót is tervezhetek, ha akarok. Így lehet akkor az additive pipe funkciót használni. Persze nem csak ilyen idétlenségekre lehet használni, hanem értelmes dolgokra is. Én most megpróbáltam valami elég extrémet mutatni ahhoz, hogy fölkeltsem az érdeklődésedet. Így lett egy hatszögletből egy négyszög, amiből aztán egy kör lett, szóval így egészen furcsa tárgyat sikerült terveznünk. Hát nagyjából így néz ki az additive pipe, tehát igazából van egy alap, van egy vég, és van egy útvonal, amin keresztül megrajzoljuk. Természetesen ezt lehet bármilyen módon másképpen rajzolni, hát remélem, hogy tetszett. Szóval ahogy láttad, az additive loft is és az additive pipe is egy picikét hasonlít a pad funkcióhoz, de igazából az a lényeg, hogy milyen sketcheket rajzolsz, és egyáltalán hogyan vezeted például a pipe-nál a csőnek az útvonalát, mert ugye ott azt kell, a loftnál pedig tulajdonképpen rétegenként rajzolsz meg egy-egy ilyen sketchet, és a FreeCAD egész egyszerűen annyit csinál, hogy hozzáigazítja a formát, és csinál belőle egy tök jó formát. És ugye láthattad azt is, hogy hogyan lesz egy hatszögből négyszög, aztán pedig egy kör átmérő, és ebből ugye lett ez a csodálatos gramofon forma. Írd meg kommentben, hogy te milyen formákat csinálnál ezekkel a funkciókkal, mert nyilvánvalóan kreatívabbak vagytok, mint én. Az a baj, hogy az én kocka agyam nem nagyon áll rá ezekre a dolgokra. Igyekszem, nagyon igyekszem, úgyhogy próbálok valódi problémákat keresni. A következő videóban egyébként pont egy ilyen valódi problémát fogok majd megoldani a FreeCAD-del és a 3D nyomtatással. Na de nem szeretném tovább szaporítani a szót. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és hogyha billentyűzetépítéssel kapcsolatos videókat szeretnél még nézni, vagy kíváncsi vagy arra, hogy a FreeCAD hogyan működik még jobban, akkor mindenképpen javaslom, hogy ezt a videót nézd meg. Ott találkozunk. Szia!